Ma extrém kosárlabda kihívásokat fogunk teljesíteni, videósok és sportolók versenyeznek ebben a játékban, már csak 6-an maradtak, és 2 csapattá fognak osztani, méghozzá úgy, 2 cséke a legmagasabb játékosok közül kerül ki. Matyi, szerintem te vagy az egyik, ez nem kérdés, én úgy gondolom, hogy Máté a másik. Gyorsan kőpapírollóval döntsük is el, hogy ki fogja kezdeni a választást. Kőpapírolló. Rendben, Matyi, te választhatsz először csapattársat magadnak. Hát most már azért pár epizód után látom, hogy kinek milyen skilljei vannak, úgyhogy én, Daniel, téged kérlek szépen. Oké, Máté. Rami. Ramit szeretné. szép Hoppá, választás. akkor biztos, hogy igen, ők már külön fognak versenyezni. Gyere Péter. Ó, csak bevállalta. ezen Viszont akkor gondolkodom. nyernünk kell, mert ha ellenetekkel utána De várjál már párbajozni, egy akkor picit, végig. eddig, ahol vagy, én odáig juttattalak téged. Engem. Hát mi? A hátamon cipeltelek ide, azért vettem a szabotásokat. Nem maradt pénzem, hogy téged eljussam eljussam voltam, be király. se dobtam, meg a pikádó vagy mi az, azt is én dobtam. Beviszlek a döntőbe, jó? Ja. Bravo. Matyi jól mondja, ugyanis a győztes csapat tovább jut a következő epizódba, viszont a vesztes csapatból valaki kiesik, hirtelen halál keretein belül. Nézzük is a legelső játékunkat. Nagyon egyszerű lesz, viszont extra nagy csapatmunkára lesz szükségetek. Fontos, hogy valaki dobjon egy zicsert, valaki egy büntetőt, és valaki más egy 3 pontosat. És az igazi fordulatot a végére hagytuk, az egészet mindkettőtöknek összekötözött lábbal kell elvégeznie. Szóval hozzuk is szépen a köteleket, mindenkit szépen összekötözünk, és az egész feladatot így fogjátok meg. Kössem a Jó, nyugi, jó lesz. A műsor fő támogatója az OTP Bank. A kihívásokhoz az energiaitalokat a Red Bull, a sporteszközöket pedig a Decathlon biztosítja. A srácok már mögöttem gyönyörűen néznek ki, szépen összekötözve, hát ez baromi jó látvány. Kíváncsi vagyok, hogy fog ez alakulni. Akkor 3, 2, 1, let's go! Máté el is dobta, egyből megvan a 3 pontos a fehér csapat. Vezet a fehér csapat, a 3 pontosnál pipálhatják is. Dani, Peti. Bajba vagytok, srácok! Rami majdnem a büntetőt is bedobta. Ajaj, Rami a földön! Rami a földön! Oké, megvan az zicser, a kék csapatnak, megvan a büntetőre. Dani, fordulj be. Matyinak ezt be kell dobnia. De sokba fog ez még kerülni, és pont a kosaras hagyja ki. Mit csináltok? Menj máshova most! Menj máshova! Micsoda tumultus! Rami dob, Matyi is dob, egyszerre dobnak, egyszerre hagyják ki. De az a miénk, hé! Az tök mindegy. Valóban mindegy, menj a labdádért, gyerünk! Zavarjuk őket. Milyen szép tempóval halad a kék csapat, közben Rami dob. Raminak muszáj lenne Peti! bedobni. Oké. 3 pontosra próbálkoznak közben, az ittszer is megvan a fehér csapatnak. Úgy megfognám a labdát nekik, de egyszerűen nem tehetem. Legyen a pályának. És hogyha Rami ezt bedobja, a fehér csapat megnyeri. De nem dobja be. Újabb lehetőség, az jól néz ki! Nem baj. Viszont jól jön vissza, tökéletesen visszajött a fehér csapat megint földön. Azt nem hiszed el. A Red Bull autóról nem jön vissza. Peti, zavart közben. A Red Bull autó segíti Ramiékat. Rami, ez felejtsd el! Koncentrál. Az jó! Nyert a fehér csapat! Nyert a fehér csapat! Az első játékot sikeresen megnyerte a fehér csapat, ami azt jelenti, hogy ha a következőt is ők nyerik, biztosan tovább jutottak. Ez a második játék nagyon egyszerű lesz, annyira, hogy bízom benne, hogy Petinek is elsőre sikerül tökéletesen elmagyaráznom. Hogy magyarázom? Figyelj, a játék neve Mesterlövész, mindössze annyi a feladat, hogy 10 perc alatt az nyer, aki távolabbról tud kosarat dobni. Bár ami azt illeti... Veszek! Szabotás! Szerintem, srácok, ez a szabotás lesz az eddigi legdurvább. Túl egyszerű is lett volna így a játék. Az egyik csapatnak bizony egy tüskékkel telerakott palánkba kell kosarat dobniuk. Ha 5 labdátok kirukad, akkor vége nektek a játéknak. És ki ad érte 10 000-et? Azért szuper, szeretnéd, hogy a fehér csapatnak legyen tüskéje. Szuper, 10 000-re kezdünk. Nem kell nekem. 50 000 egyből? 50 000-nél járunk, 100 000, oké. 100 000-nél vagyunk először, Jó van, menjetek 100. másodszor. Azt a 100 000 forintért bizony vállalja a fehér csapat a tüskés palánkot. 3, 2, 1, ennyire megy, igen, elindult a 10 perc. Hallod? Ilyen van, hogy első dobásra kirukod a mi labdánkot. Na menjünk haza. Látod, mi tényleg hárman, ki tudjuk menjünk adni. haza. Legalább van még egy labdánk, megyeget az idő, lassan 1 perc eltelt, hoppá.
Az igen. De szép. Még egy. Oké, egyelőre ide jöhet egy jelölő, ezt kell megugrani. De nincs értelme közelebbről. Matyié. Oké, oda jelölő. Gyere kabát, gyere. Srácok, most már muszáj távolabbra mennetek, hiszen nem tudtok nyerni másképp. Oké, akkor mindjárt dobnak egy újat. Új rekord! Picit hátrébb is volt. Gyere, Dani. Most figyelj! Nagyon komoly távolsággal próbálkoznak. Figyeljetek. Dani majdnem. Egymásra próbálnak rálicitálni. Még 7 perc. Már csak 2 labdánk van, ne kavarj. Ez micsoda szinkrondobás. Olé! Itt van. Mehet a jelölő. És Matyi még messzebbről próbál. Elsőre! Jó ég, az ott a kutya lábától bizony. Most vagyunk félidőnél. 5 perc eltelt, 5 perc még hátra. Az nem volt. Egy labdátok maradt, Máté, egy labdátok maradt. És még valahogy a távolságban is le vagytok maradva, szóval meg kéne dönteni. Dani, gyere. 3 perc. 3 perc van hátra. Látom, Máté, hogy kezd fáradni. Nem csoda. 8 perces sorozza hátulról. Jó! Máté betalált! 1 perc, 50 másodperce van még a kék csapatnak új rekordot dobni. Ne is nézd, hogy Máté már teljesen elfáradt, azt mondta, hogy már nem bír többet dobni, de lehet muszáj lesz neki, Peti, de már menj ezekért, hiszen ez még jó? rengeteg idő ahhoz, hogy dobjanak egy kosarat. Utolsó 1 perc! Meg lesz, Dani, meg lesz. Dani, mint a katapult úgy hajítja. Nem hiszed el. Gyere. Nem, ez Jó, az még hihetetlen. bőven, Dani. Ezt nem akarom elhinni. Jó, sima, nyugi. 35 másodperc! Még van csomó dobásod. Ezt a drámát. Már labda nincs. Gyere, labda kell! 30 másodperc, gyerünk! Na, én ezt nem biztos, hogy bírnám most. Nyugi. Milyen megterhelő ez neki. Gyorsan, Máté! Máté, van még 20 másodpercet, próbáld meg, Máté, próbáld meg! Kilukat, akkor viszont drámai játék végén nyert a kék csapat! 1-1 ezzel az állás, utolsó játékon dől el minden. Ebben a játékban eldől, hogy melyik csapat jut tovább, és melyik az, aki hirtelen halálkörben kiesik. Az a feladat, hogy 6 trickshotot teljesítsetek, zsinórban, hiba nélkül. Mindenkinek minimum 2-t meg kell ugrania, oké? Remélem a taktikák készen állnak, ugyanis a játék elindul. Most! Let's go! Oké, 1-1 mindenkinek megvan. Ez sima volt. Mész labdát szedni, ne szedd ki. Meg gyere vissza, Hoppá, hiba, kezdhetjük előről. Ez el fog tartani egy ideig. Ide dobjad már! Szuper, a fehéreknél már Rami van. Na így szedjük a labdát. Aj! A kék csapat a negyediknél jár, Dobjad már! Gyere vissza, már jössz. Kezdhetjük újra. Szedjük a labdákat. Nézz vissza. Hajrá, Rami. Menj onnan. De közel volt. Jól van, jó lesz ez. Nyugi! Újra a kékek most már az 5-et célozzák, bent van. Már csak egy 3 pontos kell a kék csapatnak. Egy 3 pontos kell! Újra kell kezdeniük. Mi az, ami... Labdát gyűjts. Ez jobb, mint gondoltam. Gyere itt, Szegény Rami. Újra elejéről. Én? Dobd be ide! Gyerünk a nagyot! Koncentrálj! Ki megint a nagyra. Megint csak egy 3 pontos kell, és az jól néz ki. De nem elég jól. Gyere, Dani. Mehet kicsit közé. Hagyjad! Az igen. Végre rápróbált a fehér csapat is az 5. akadályra, ami siker nem sikerül. Te jössz. Tudom, csak Hagyj ezen. Nyugi, első nyugi! ez benn van mindig, ne aggódj. Jó, nyugi! Megint csak 1 pont kell a kékeknek. Dani rádobja, és... Ott van! Mehetünk haza. Szép volt bár. Ezzel a kék csapat tovább jutott és megmenekült. Dani tudja, hogy lehet, hogy most feleségétől távoznia kell, de ugyanúgy a 2 Máté is veszélyeztetett. Most a hirtelen halálba kiderül, kitől kell búcsút inteni. Egész eddig a játékosoknak egy csapatként kellett összedolgozniuk, most viszont az egyetlen dolog, ami összetartja őket, ez az a kötél, és mindenki magáért felel. Az a 2 játékos, aki először bedob 3 kosarat, tovább jut a következő epizódba, viszont egy ember kiesik. De mindenek előtt
Egy kis szabotással készültünk, ugyanis 2 kilogrammos csukló nehezékek lesznek 2 játékoson, annak függvényében kinyeri a szabotást. Ére nektek vajon több 10 000 forintot, hogy a másik 2 játékos csukló nehezékbe játszon? Ki ad ezért 10 000 forintot? Én. Oké, Rami szeretné, hogy a srácoknak 50. nehezékkel kelljen. 50, jól van, hát ugye már nagy a tét. 70 000 forintnál járunk, 80, nem várt sokat, 150 rögtön? Atya ég, az rengeteg pénz. 150 000 forint, 2 kiló. 200 000. 200 000-re felugrott Máté, nagyon szeretne 2-10. tovább jutni a következőbe. 2-10, és Rami nem is mond még semmit. 230. 2-30, nem is tud így mit mondani, mert egymással licitálnak a srácok, 250-nél járunk. 270. Wow, 300. 300 először. 350. Meddig 400. megyünk még el? 4? Rami, van ehhez hozzáfűzni valód? Nem, én ezt nem tartom, ezt már túl soknak tartom, nem értem. 460. 461. Oké. Ennyire nem akarok nyerni. Oké, akkor 463 000 forintért ez most elkelt. Felkerültek a súlyok, hamarosan kiderül, mennyire is lesz ez nagy nehezítés. Megérte 463 000 forintot. 3, 2, 1, rajta! Gyorsan labdát ragadnak, és hoppá! Máténak már biztos van egy pontja. Hoppá, másik már, ott is. Gyerünk, Rami! Megvan. Egy ember teljesítette, le is állható, és ezzel Fejt Máté is tovább jutott. A 2 Máté tovább jut a következő epizódba. Ramitól sajnos búcsúznunk kell. Rami, úgy sajnálom, titkon, mint egyetlen női versenyző, azért én szurkoltam neked, ráadásul mindaz 1 millió forintod megvolt, még egyetlen szabotást nem használtál. Mi volt a taktika ma? Én valahogy úgy éreztem, hogy eddig, amikor költöttek a többiek pénzt, az sose jött be ez a szabotás senkinél. Mert mindig én is kaptam már egy csomó hátráltatást, és mégis úgy is meg tudtam nyerni. Egy picit bíztam, hogy ez akkor nem lesz annyira nehéz így a súlyokkal. Hát tévedtem. De viszont sajnos neked a játék most ezzel véget ért. Hatalmas izgalmak után, amitől most búcsúznunk kellett, így 5 ember fog majd rákanyarodni a következő epizódra. Köszönjük szépen a műsor főtámogatójának, az OTP Banknak, a Red Bullnak, az a szponzorunknak, meg persze a Decathlonnak, akik a sportszereket biztosították. Ne felejtsetek el feliratkozni, megírni ki a kedvenc versenyzőtök. Találkozunk a következő epizódban. Figyelj! Ott is van! Like and sub.